Van az úgy, hogy egy csendes, békés kisváros élete egyetlen pillanat alatt a feje tetejére áll. Most egy ilyen történetet fogunk megnézni, ami Abonyban történt. A források alapján feltárjuk egy családi gyilkosság megrázó részleteit, és azt, hogyan próbál egy egész közösség szembenézni a felfoghatatlannal. Hát a főcímek magukért beszéltek, nem finomkodtak. Családi horror. Ez a két szó azt hiszem tökéletesen leírja azt a döbbenetet, ami Abonyban történt. Egy olyan helyen, ahol az ilyesmi, tényleg elképzelhetetlennek tűnt. Na de mégis hogyan törhetett meg ez a béke ennyire brutálisan? Kezdjük is az elején. Nézzük meg, hogyan vált egy teljesen átlagos, nyugodt nap délutánja egy borzalmas tragédia helyszínévé. És tudjátok, ami igazán hátborzongatóvá teszi az egészet, az pont ez a kontraszt. Az egyik oldalon ott van Abony, amit a lakói a nyugalom szigeteként ismertek, egy csendes idilli helyként. Aztán ebbe a képbe robban bele a nyers erőszak, ami alapjaiban rengeti meg a közösség biztonságérzetét. És talán a legszörnyűbb az egészben, hogy mindez hol történt. A bűncselekmény helyszíne, az áldozat, egy idősasszony saját otthona volt. Az a hely, aminek az utolsó menedéknek kéne lennie, pont az vált számára a legveszélyesebb helyi. Egy ilyen tragédia után az első kérdés, ami mindenkiben felmerül, az a hogyan, és persze a ki. Szóval most ássunk is egy kicsit mélyebbre a bűncselekmény részleteiben, hogy mit is tártak fel az első rendőrségi jelentések. A nyomozás döbbenetesen gyorsan eljutott a családi körig. Kiderült, hogy a gyanúsított nem egy idegen volt, hanem az áldozat lányának a párja. És ezzel a ténnyel egyből egy egészen más kép rajzolódik ki előttünk, egy végzetes családi dráma képe. Ami pedig a halálokát illeti, a részletek kegyetlenek. Az elsődleges hírek szerint a támadás rendkívül brutális volt. Az áldozat halálát több fejre mért végzetes erejű ütés okozta. És ami az egészet talán még felfoghatatlanabbá teszi, az az időpont. Ez nem az éj leple alatt történt, hanem egy átlagos hétköznap délutánján, fényes nappal. Miközben a város a szokásos ritmusában élt, az emberek mentek haza a munkából, egy otthonban a horror vette át az uralmat. És a történet itt még nem ért véget sajnos. A források szerint a gyanúsított a gyilkosság után állítólag magával is végezni próbált, de a kiérkező rendőrök ebben megakadályozták és elfogták a helyszínen. Persze egy ilyen bűncselekmény sosem csak az áldozatról és az elkövetőről szól. Mindig ott van a közösség is, amelyiknek fel kell dolgozni a történteket. Nézzük is meg, hogyan csapódott le a hír Abony utcáin, és hogyan reagált a sokban egy egész közösség. Próbáljuk csak meg elképzelni a helyiek szemszögéből. Éled a megszokott délutáni életed, amikor hirtelen fülsiketítő szirénaszó töri meg a csendet. Kinézel az ablakon, és percek alatt rendőrautók, mentők, helyszínelők lepik el az egész utcát. A kezdeti értetlenség pedig lassan átadja helyét a dermesztő felismerésnek, hogy valami szörnyűség történt. És talán egyetlen mondat foglalja össze a legjobban, amit a közösség érzett. Egyikük szavai szerint soha nem gondolták volna, hogy ilyen súlyos családi tragédia történhet a közvetlen közelükben. Ez a mondat azt hiszem mindent elárul a biztonságérzetük teljes összeomlásáról. És persze, ahogy az lenni szokott, a sok után jönnek a kérdések. A rengeteg megválaszolatlan kérdés. Hol tart most a nyomozás, és mi az a rejtély, ami az egész várost lázban tartja? Hivatalos információ egyelőre nagyon kevés van. A hatóságok, ahogy az ilyenkor várható, nem túl beszédesek, ami csak növeli a bizonytalanságot. Rengeteg kérdés lóg a levegőben. És végül ott marad a legfontosabb kérdés, ami nem csak a forrásanyagokban, de az egész városban ott lebeg. Mi vezethetett ehhez a megrázó gyilkossághoz? Mi az az ok, ami egy emberi élet kioltásához vezet? Erre a kérdésre keresi most a választ egész Abony.